Welcome to the Gummy Bear Show! Tánc a plafonon. Úgy unatkozom, Harry. Hé, figyelj! Mi lenne, ha sakkoznánk? Nem, Mit szólsz egy mosáshoz? Nem. És gluténmentes kekszhez? nem, Egy bulihoz? nem. Hey, ez jó! Rendezünk bulit! Küldj meghívott mindenkinek, Harry. Úgy bizony, ez lesz az év bulia. De Macsi, nem kellenének partikellékek egy bulihoz? Partikellékek? Dehogy nem. Itt vannak a szekrényben. Jaj, minden kellékem oda lett a múlt keddi petárda robbanásnál. Ez nyomot hagy. Csak egy dolgot tehetünk. Ez jó lesz Rácsának a buliba. Hey! Moci! Te meg mit csinálsz ott? Peters nagyi, partit rendezek, és kellene néhány partikellék. Az enyémek. Véletlenül felrobbantak a múlt keddi petárda robbanásnál? Szóval maga is hallotta? Gondolod, hogy nem? Szétment a hallókészülékem. Vennék én újakat, de miből? Nincs pénzem, egy peták se. Ha lenne zsebem, üres lenne. Lári-fári! Nekem rengeteg színes partikellékem van odahaza a lakásban. Jó lesz az neked. Tényleg? Persze, de nekem kell bemenned érte. Én indulóban vagyok egy titkos összejövetelre, mármint egy költészeti találkozóra. Igen, arra. Köszönöm, nagyi. Úgy látszik, ma minden összejön. Lássuk. Particucok? Particucok. Nem. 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 De megvannak. Ez meg mi? Wow! Nagyinak van lézerfénye. Ke. Az lenne a legjobb, ha inkább többször fordulnék. Ábá! Mindig is akartam egy ilyet. Ez mire jó? Ez? Mi ez? Na, várjunk. Ez nem lézersó, hanem egy antigravitációs gép. Nagyinak be kéne perelnie a kellékboltot. Ahol vette, megsérülhet, hogyha bekapcsolja. Hé, Maci, kaptam pár visszaigazolást is. Mi történt? Nézd, ez egy csodálatos gravitációs gép. Én mondom, Harry, ez lesz a világ legjobb bulia. A plafonon fogunk együtt táncolni. Egy gravitációs gép, megnézem. Ez aztán csúcs szuper! Első a biztonság. Nem akarjuk, hogy valaki véletlenül bekapcsolja és megsérüljön. Vigyázz, hova lépsz! Kezdődjön már a buli! I must be dreaming, what's going on? We keep on dancing to my favorite song. How did this happen? I can't explain. It must be magic, it is so much fun. Upside down, dancing on the ceiling, round and round. It is so much fun. Upside down, it's the greatest feeling. Shake and bounce, dancing all night long. Everybody dance, everybody move. Everybody dance, everybody move. Everybody dance, everybody move. Everybody dance, everybody move. Everybody move, everybody move. Everybody Maci, Ez szuper volt! Hey, jöhet a következő! Maci,
Vagy egy kis ugrálós? Divat még? Maci! Megvan! Break-táncoljunk! Végre valami, ahol jól jön, hogy nincsenek csontjai! Mi van? A gravitációs gép! Hé! Te meg! Mi ez a nagy felfordulás? Maci, ti bulisztok ilyen hangosan? Jaj, ne! Ha Nagyi megtudja, hogy eltöltem a gravitációs gépét, nekem végem! Nem mozduljatok! Maci! Alaposan körülnézek, hogy itt vannak-e. Elképzelni sem tudom, hogy hova tűnhettek el. Hol lehetnek ezek? Na jó, akkor én megyek! Hú, de jó! Nem buktunk le! Hála ennek a szupergépnek! Oh-oh! Jaj! Maci, ti meg mit csináltok? Csak nem meglepetés buli van? Oh, de igen, egy meglepetés buli van. Szóval... Meglepetés! Milyen csodálatos! Nos, tényleg, alaposan megleptél, Maci, akkor bukizzunk! Magyar hangok: Maci Schneider, Mezei Kitti, Kapácsi Miklós, Kis Erika, Csuha Lajos. Magyar szöveg: Tímári Robert. Hangmérnök: Földi Albert. Szinkronrendező: Köböri B. István.